a végén kérdeztek, hogy mit csináltunk, szóval elég csak annyit mondanom, hogy itt vagyunk az ELTE-n, és kaptunk egy labort, és csinálunk egy kísérletet. Szóval nekünk nem is kell beszélni, nem? Vágás. Itt vagyunk megint az ELTE-n, mert hogy szerda van, úgyhogy jön a kísérletezés a Tudományos Piknik két tagjával, Jankával és Ernákkal. Féltünk attól, hogy megint elmossa majd az eső a kísérletező kedvünket, úgyhogy egyeztettünk és be tudtunk jönni ide a Kémia Intézetbe, és kaptunk egy labort használatra, legalábbis arra az időre, amíg elvégezzük a kísérletet. Mit fogunk majd csinálni? Mi kell hozzá? Nagyon egyszerű dolgok, nézzétek meg a videót, és a végén kiderül. Hát igen. Van egy ilyen részdrótunk, ilyen mindenkinek van nagyjából a háztartásában, és akkor csavarunk belőle szakszerűen egy ilyen kis köröcskét, szóval így fogjuk és az ujjunk köré csavarjuk. Vagy pedig megcsináljuk előre a szívecske alakot. Annyi aceton töntök ebből a lombikba, hogy épp ellepi az alját. Volt egy kis vitánk arról, hogy mi is történik pontosan, illetve hogy ezt hogyan lehetne elmagyarázni precízen. Akkor összefoglalom nagyjából, ahogy értem, jó? És akkor Ernák próbálj meg kijavítani, hogy jó. Mi az, amiben tévedek. Felmelegítjük a rézdrótot. Így van. Ugye? Annak a felületén rézoxid keletkezik. Így van. Az izzó rézdrótot egy picit lehűtjük a levegőben, majd belógatjuk az acetongőz fölé, és mivel az acetongőz áramlik felfelé, levegő meg befele a lombik száján lefele, és mivel az aceton önmagában nem tudna égni, de a rézoxid felületén vagy azzal érintkezve viszont tud, igen. Ennek köszönhető, hogy újra felizzik a rézdrót. Igen, igen, a keletkező hő az, ami ezt életben tartja. Szuper, tartsátok életben magatokban a kísérletezésnek a tüzét, lángját, hevét, de hogyha nem szeretnétek otthon megcsinálni, akkor hol lehet még ilyet látni? A Tudományos Piknik rendezvényeken, amit megtaláltok a leírásban. Így van, be fogom linkelni. Sziasztok! Sziasztok! Szuper. Tartsátok életben magatokban a szerelem tüzét, meg az acetont.